hasonlástól hulló szemed. Kiáltok én nappal éjjel, s meg se hallgatsz, Uram Isten, pedig itt élsz dicséreteink közt a szívünkben. Az atyáink benned bíztak, bíztak, s el nem hagytad őket, az ellenség fogait egyenként összetörted. De most engem csak csúfolnak, kajakukat félre vonják, várják, az Úr szabadítsa hát meg a hűszolgát. Mert tudják, az én Istenem kezdetektől csak te voltál, levontál ki anyámnak méhéből, te tápláltál. Ne távozzál tőlem messze, mert a nyomor közel vagyon, de én hiszem, a karodon kívül nincs oltalom. Környül vettek engem bikák, szarvaik közt présben állok, feltátották szájukat, mind üdött oroszlánok. Kiöntettem, mind büdös víz, csontjaim is szét hullottak, tagjaimban szívem, mintha viasz szétolvadt. Megszáradott, mint a cserép, minden medven, mint lenevő, az én nyelvem, az ínyemre száradt a sír előtt. Tenyeremet átjukkadták, szöggel verték lábfejemet, ebek hada, piros panás, tomra kockát vetett. Ne távozzál messze, Uram, mert a nyomor közel vagyom, én Istenem, ki lehet fölöttünk az oltalom. Én Istenem, ki lehet fölöttünk az oltalom.